nagyon fontos, hogy ez a béke nem csak a háborúra kell gondolni. Valójában a szívekben, közösségekben, családokban óriási háborúk vannak, óriási feszültségek. És nagyon fontos, hogy tudatosítsuk, hogy a békét belül nekünk kell megteremteni. Magunk szívében, magunk lelkületében, egymás között. Tehát vigyázni, hogy amikor a békéjét, akkor ne csak Ukrajnára gondoljunk, Oroszországra, hanem itt helyben is szükségünk van, hisz a béke nélkül nem létezik szeretet. Mindenkit várunk, aki jó szándékkal, szeretettel, emberi közösségben, egyre nagyobb békével, egyre nagyobb szeretettel akar élni. Feltámadott Jézus első szava ez, békesség nektek. Ne legyen zavar, ne legyen háború, ne legyen félelem a szívekben, hanem a béke, az öröm, a szeretet győzzön.